Szervusztok, kedves akadémia nézők! Itt áll mellettem Zahár Tibor, aki 14. lett a versenyen. Tibor, hogy ítéled meg? Ez siker számodra, vagy így a végső cél előtt egy kis kudarc? Én úgy gondolom, hogy ez hatalmas siker, hogy egyetem bekerültem az ITM-be. Tehát én onnantól már csak örömjáték volt. Itt a végén hibáztam egyet, Ász királya, de teljesen elégedett vagyok. Ki ejtett ki, és mi volt a kiesési partidnak a története? Hát már nagyon sorszak voltam, tehát ilyen 8000-es nagyvaknál 50000-en volt, úgyhogy egy 5-ös-6-osra betoltam, és 9-10-essel kiejtett az egyik úriember ott az egyes pozícióban. Mik a terveid a pénze? Ez jó kérdés, ezen még egy részén gondolkoztam, tehát azt mindenféleképp megfogadtam, hogyha nyerek, akkor 10%-at felajánlom valami jótékonyságra. A többire nincs semmi terve egyelőre, tehát az még a jövő titka. Kovács Jenő itt biztos azt súgja halkan, hogy esetleg piros vagy fekete? Inkább nem, sose voltam kaszinós, tehát nem szándékszom. A póker életben is csak egy részét viszem vissza, mert még fejlődnöm kell azért, hogy nagyobb tétre lépjek. Mire jelenleg egyébként milyen téteken játszol, főleg élőben, vagy inkább online? Hát élőben maximum olyan 10 plusz 2-es vagy 4 plusz 1-es versenyeken indulok el. Gratulálunk még egyszer ehhez a fantasztikus sikerhez, és reméljük találkozunk még veled. Úgy legyen. Sziasztok!